Pesti Szabadszalon. Mikrofonnál Mikus Vilmos. Üdvözlöm a hallgatókat! A mai témánk a félelem. Vendégeim Frank Spillmann, Pap Andrea és Kazimír Ferenc. Sziasztok! Hallgatókat. Szóval a félelem. Gondolkodtam, hogy melyik irányból közelítsük ezt meg. A félelemnek 1000 változata lehet. Többnyire már születésünk pillanatától, vagy még előbbről hozzuk ezeket magunkkal. Gondolok én a szülő csatornába tartózkodás ideje alatt ért külső stresszekre, vagy akár a terhesség ideje alatt, mikor mi ugye ott lelejtünk a jó kis burokba, de főleg a gyerekkorunkból, amikre talán vissza sem emlékszünk. Főleg azokból maradnak olyan stressz helyzetek, amik a későbbiekben számunkra megmagyarázhatatlan félelmeket generálnak. Ferenc, te mit hoztál nekünk félelem gyanánt? Félelem gyanánt? Válasszuk külön. Válasszuk. Van többféle félelem. Én azt mondanám, hogy van valóban ez a velünk született, idézőjelbe merném rakni, állati ösztönből velünk született félelmeink, amit nem is tudunk megmagyarázni, mert sokszor illatok például. Ugye a szülő, ha valamitől megijed, olyan illatanyagot bocsájt ki, ami félelmet kelt benne. Igen. És vannak később a belénk nevelt félelmek. És a belénk nevelt félelmek talán a rosszabbak. Mert ezeket néha csak haszonszerzésből tartják fönt körülöttünk. És ezeket kéne megszüntetni. De talán ebből a részével könnyebb is foglalkoznunk nekünk, mint félőknek, idézőjelbe félőknek. Mert a belénk nevelt félelem, az ember elkezd dolgozni a tudatával, akkor az leküzdhető, hamarabb leküzdhető, mint a hozott, vagy mint a nem tudom a pillanatát, hogy mikortól hozott anyag. Melyikkel foglalkozunk? Foglalkozunk a természetes félelmekkel. Van például a halálfélelem, ami talán a legerősebb, és amit a legjobban elnyomunk. Ugye ezzel hogyan lehetne megbirkózni? Le kell legyőzni, vagy legyőzhetetlen? Van-e alapja, vagy nincs alapja? És hogy mitől félünk pontosan, amikor a haláltól félünk, amikor nem is tudjuk, hogy mi az? Hát ez az ismeretlenségtől való félelem végül is, a halálfélelem. Ugye az ismeretlentől való félés egyik formája lehet. Látom, ingatod a fejed. Vannak úgynevezett ismereteink, vagy legalábbis előítéleteink róla. Ezek a tapasztalatainkból jönnek. Például meghalnak körülöttünk emberek, és akkor látjuk, hogy azok már például nem mozognak, nem beszélnek. Idő után a testük is átváltozik valamivé, ami nem emberi, nem élő, tehát ettől is félünk. De vannak olyan prekoncepcióink, előítéleteink, amik pont ez ellen hatnak. Régóta minden vallásban megvan a túlvilági élet. Mert erről attól is félhetünk, hogy ez nem igaz. Mert erről nem tudhatunk semmit. Igen, mégis ahány kultúra, annyiféle változata van ugye a túlvilágnak, meg reinkarnációnak, meg mennek, pokolnak, meg mindenféle bugyroknak, hogy hova kerülünk, hogy hova kerülünk. Akarják fogadtatni. Most így kiemelve ezt a halálfélelmet. Ha a haláltól félünk, félhetünk az élettől is, nem? Mert a halál meg az élet, nincs halál élet nélkül és fordítva, szóval ezek egy dolgok. Én úgy gondolom, a választás Ferencnél volt, és mégis a másikról beszélünk. Én úgy gondolom, hogy ez állati félelem, hogy ez egy belénk nevelt tudatos félelem, nem kimondottan állati félelem, szóval nem belünk szedetett félelem. De ezt mikor kezdték el? Ezt? A gyerekek nem félnek a haláltól, tehát nem lehet hozott. Így van, nem lehet. Hát hozottnak semmi esetben sem lehet hozott a halálfélelem. Az a nevelésünk, vagy nem is a nevelésünk, hanem a szocializálódásunk folyamata, így van. Egy ránk akasztott kis kabátka végül is a halálfélelem. Egy kis gyerek, ha leültetsz és beszélgetsz vele, mondjuk akár a félelmektől, hamarabb fél attól, hogy nem kap este csokit, vagy nem nézheti meg a rajzfilmét, mint hogy esetleg halálfélelmet említsen. Tehát ez mindenféleképpen egy fölvett dolog. Ugye? Akkor itt viszont az a kérdés, hogy mit kell azért tennünk, hogy ez megszűnjön. Hogy ezt kidobjuk a kukába, így van, hogy ezt megszüntessük. Nem mondjuk el, hogy ez van, de egy idő után úgyis tapasztalni. De hogyha nem rosszként állítod be, hanem egy természetes elmúlásként, egy természetes folyamatként, akkor nem biztos, hogy félni kell ettől.
Igen, végülis a halál, ha nem lenne tabu, mint ahogy az, ugye, hanem mindennapi életünk része lenne, ugyanúgy, mint az életünk, akkor nem is félnénk tőle. Mert akkor, mint ahogy most fölfogjuk aggyal, de akkor talán nem csak aggyal fognánk föl, hanem úgy lélekkel, szívvel, minden rezümésével, hogy ez egy természetes folyamat az életnek, ugye? Megszületünk, fölnövünk, öregszünk, meghalunk, vagy valami betegséget összeszedünk, és azért halunk, mert most ez teljesen mindegy, hogy balesetben, de szóval a halál az mindenképpen ott van, akár az életek között is, mint egy választóvonal. Mikor hibásnak érzed az életed, és nem tudsz rajta korrigálni, akkor változtatsz, vagyis újra kezded. És ez az újjászületés a Kabala szerint. Ez az ő reinkarnációja. De hát akkor végképp nincs mitől félni a haláltól, ugye? Igen. Tehát, hogyha elfogadjuk az újjászületést, már pedig ugyanúgy elfogadhatjuk, mint bármi más, akkor a halálnak igazából tényleg csak egy ilyen átmeneti aspektusa van, mint mikor egyik házból átmegyek a másikba, és kimegyek a kapun. Ahogy a buddhizmusban ott van a 49 napos lebegés a semmiben, majd az újjászületés, ugye? Andi? Rám jött már repülős, mert volt, hogy örvénybe kerültünk, és egyszerűen azt hittem, hogy mi már fogunk képségbe leszállni, és nem tudtam, hogy annak a szárnynak az oldalán ki kell nyilatkozni. De mitől alakul ez ki? Az oké, hogy ért téged olyan hatás, amitől rád jött ez a halálfélelem, de miért pont a halálfélelem? Mert egyszerű megismételhetetlen életünk van, és nem szeretnénk ideje korán befejezni, szerintem. És ez benned akkor minden nap ott van? Tehát bármi történik, hogyha mész az Ebrán és egy autó gyorsabban jön, akkor is rád jön egy ilyen halálfélelem? Nem, mert azért ez valahol karban tartható, de amikor olyan nagyon extra esemény van, akkor az embernek csak megfordul a fejében, hogy esetleg... De akar zuhanni ez a gép? Tessék? De akar zuhanni ez a repülő? Nem tudtam én, hogy ennek a szárnyán nem kell kinyílni annak a valaminek, ami kinyílt a szárnyán, és én az ablakból pont láttam, és szinte ugrált a repülő. Igen, csak én ezt nem tudtam, és valami viharba került a repülő, és ugrált, és nem olyan simán ment, mint ahogy normális körülmények között megy. Akkor ez a tudatlanságból kialakult. Igen, tudatlanságból, igen. Meghalni meg lehet akkor is, mikor jössz a lépcsőn, és legurul fel. Tetszik, nem tetszik ezekben nevelt félelmek, sőt, ugye ott az ellentétje az élet. Az élet hiányától való félelem a halálfélelem, tulajdonképpen, amit most Andi mond. Az ő szemszögéből. Igen, hogy fél attól, hogy megszűnik az élet, amiben ő jól érzi magát. Igen, pontosan. Frank? Ha ez egy belénk nevelt félelem, akkor miért nevelik belénk? Ez hogy indult el valami? Hát annyi minden utaságot nevelnek, visszakanyarodhatnánk, bár ebből lehet sértődés is lesz, sokat foglalkozunk már ebből, de visszautalhatnánk mondjuk a vallásra. Egy fegyelmezés, halálfélelem. Egyfajta megbüntetlek, ha nem azt csinálod, amit én mondok neked. Erre már is gondoltam. És akkor majd mész a pokolba, meg mit tudom, jaj, nem is tudod még, hogy mi lesz veled, de az szörnyű, azt hidd el, hogy szörnyű. Olyanokkal érezgetnek, amiknek nem tudok a végére járni, még élek és évtudattal nem tudom megnézni, hogy mennyi valós alapja van az ijesztgetéseiknek. És akkor ezzel cselédsorban tudják taszítani az ember dolgozni és imádkozni, és akkor így ezzel meg van oldva a majdnem ingyen munkaerő. Igen, de ezek a nyugati vallások, a keleti vallásokban nincsenek ennyire szigorúan megrendszabályozva az emberek. És a keleti... Az ember választhat, hogy ezt az utat választja, vagy egy másikat. Például a buddhizmusban az a lényeg, a reinkarnáció tanában, hogyha az ember nem helyesen élt, vagy nem jutott el a tudatnak addig a szintjéig, amikor valószínűleg a halálfélelem is megszűnik, akkor ő megszületik újra. És itt pont egyfajta végleges halál az, amit el akarnak érni. Tehát a vallás nem mindig oltja belénk ezt. A buddhizmusnál mondjuk a reinkarnáció megszűnésével, ott nem azt mondják, hogy hú, és akkor jön a végleges halál, nem, hanem akkor kerülsz a helyedre, az univerzum részeként, ugye? Az ürességben. Én élvezem az életet. Ha ki tudjuk csukni a félelmeinket, nagyon élvezhető életünk van. Akár meddig élvezhető, akár hányszor visszaszülethetsz, mindig élvezni fogod, vagyis felesleges megszüntetni. Pontosabban a te tudatállapotod el fog odáig jutni, hogy addig, amíg te ezt élvezed, itt vagy, és akkor azt mondod, hogy rámondtam, na akkor most megyek el. Az élet egy játék. Ugye, ha az ember eljut egy bizonyos szintre, azt mondja, hogy tök mindegy, mi jön szembe,
problémák csak azért jönnek, hogy az ember fejlődjön azáltal, megoldja, lépjen egyet tovább. Ha az ember eljut egy bizonyos szintre, akkor azt mondja, hogy buli az élet, csinálom, amit kedvem van, majd ha nem lesz, akkor majd megszüntetem, és akkor majd megnézem, milyen az univerzum részeként. Mindenkinek munkálkodnia kéne rajta. A technikai fejlődés sem rossz irányba megy, csak valahol megmérgezte az ön, hogy neked minden. Megmérgezte valahol a technikai fejlődés, az jó felé vinne, mert ugye akkor mindenkinek minden ingyen elérhető. Lehetne. Vagyis a technikai fejlődés alapeset valahová oda kéne, hogy vezessen, és szerintem kiindulási pontjában ez volt, ugyanúgy, mint bármelyik vallást, hogyha lerakod az asztalra, ott a gyökerébe az mindegyik tiszta. Mindegyik a szeretetről, a megértésről szól, ugye az együttélésről, empátiáról, minden vallás alapján szól, de abban a pillanatban, hogy belekeveredett az én, a nekem, irányítani akarom, abban a pillanatban ugyanoda kerül, mint most a technikai fejlődés. Szóval nincs különbség. Mi magunkról tudjuk. Sok az Isten és az ember közötti közvetítő, tehát az a probléma, hogy akkor a személyvonban úrnak érzik magukat, és akkor nem is segítenek a szegényeken, hanem inkább, hogy néha maguknak rúgják el azt a pénzt, amit segélycímén kapnak. Hát ha még az Isten és az ember közötti közvetítők igen, az nagyon sok közvetítő. lennének sokan, abból még nagy baj nem is lehetne. Itt az a baj, hogy inkább Frank. Ha már a technikáról volt szó, akkor a tudománynak az egyik része az igazából ezen alapul. Szóval miért akarnánk úgymond meggyógyulni, ha nem félünk a haláltól? Nem feltétlenül félelemből. Teszem azt, te beteg vagy, de nem félsz a haláltól, mert eljutsz egy olyan szintre. De mindenféle nyavaják jönnek elő, hát természetesen azokat a nyavajákat meg akarod szüntetni, nem a haláltól való félelem, hanem az élet jobban élvezhetősége véget, nem? Van benne valami. Gyógyszerek is néha, hogy párosulhatnak a félelemmel, mert van egy terápiás értéke, és mondjuk van 6 mellékhatása, és az ember néha azt mérnek elég bemerje elvenni, soknak igaza van, amikor nem ment bevenni gyógyszert. De ha te félsz a gyógyszerektől, ilyenkor félsz a haláltól is. Mégis óhatatlan, hogy valami nyavaját összeszed, akkor miért nem próbálsz rendet tenni a fejedbe, és ez most nem személyes, ez nem neked szól, hanem csak úgy, hogy úgy dönt, hogy saját magad, hogy akkor én ezen túllépek és meggyógyítom magam. Ugye teszem a testemet. Mindent lehet saját magának meggyógyítani. Az antibiotikumok kellenek, a baktériumok ellen nem. Miért nem kell bakteriás fertőzésből gyógyszer nélkül kijönni. Ha így gondolod, akkor nem. Igen. Ott a bajunk, hogy különböző nullapontokat használunk, és a különböző nullapontok hoznak különböző eredményeket, mert máshonnan kezdünk el számolni. És ugye a buddhizmus is, a kabala is, sőt, még a mohamedán vallás is azt mondja, hogy egyszerre kéne megvilágosodni. Ott van az, hogy tudod szüntetni a világ szenvedéseit, ott van az, hogy béke van, boldogság van. Ha egyszerre vagyunk erre képesek, erre azért oktatással lehet esélyünk. Akkor már nem egyszerre. Mert ahhoz, hogy ez oktatható legyen, ahhoz mondjuk neked, nekem, harmadiknak, negyediknek meg kell világosodnia, hogy ezt tudja oktatni. Mert amíg nem érsz el egy... Nem. Nulla pont. Csak a nulla pont. Hogy megmutasd, hogy melyik az a nulla pont, ahonnan egyformát számolunk. De akkor mi alapján vezeti az a vezető? Semmi nem kell vezető. Pont ezt mondom. Nincs rendszer, nincs vezető. Te vagy. Neked kell tudnod fölépíteni magadban egy tökéletes világot. Ha ez magadban neked sikerül, akkor ez létrejön. A te gondolatod pozitivitása kell hozzá, hogy félelmek nélkül rá tud vezetni arra a nullapontra, ami egy matekot eredményez. Igen, ám csak ahhoz, hogy eljuss eddig a gondolatmenetig, mint amit most mondtál, már ahhoz el kell érni egy bizonyos szintet, ugye? Kísérő, útmutató, nem tudom minek hívjam, ilyen emberek szerintem kellenek ahhoz, hogy túl tudjunk lépni a saját félelmeinken. Ebben az a szörnyű, hogy én nagyon sok embert látok ilyet, és nagyon sokan terjesztik, csak egyszerűen a mostani médiánk teljesen más sugároz. Teljesen más. Addig, amíg gyilkolós, vámpíros, lelövős, rakasztós, kibelezős filmeket mutogatnak, addig ugye ez a trend. Ehhez igazodunk. Mi lenne, hogyha szeretetteljes, boldog filmeket nézegetnénk, akkor ahhoz kezdenénk igazodni.
külső behatásokon kéne változtatnunk. De én mit tudom, én úgy érzem, hogy én érzek változás ideje. Ezen. Hát mivel foglalkozol ebben? Na, de több millió ember van, aki nem foglalkozik ebben, és te is valószínű, hogy valamilyen hatás után kezdtél ebben foglalkozni. Tehát valamilyen hatásért, és attól a pillanattól, lehet, hogy nem is emlékszel rá vissza, jött egy valami egy szikra, és onnantól kezdve Kazimír Ferenc elkezdett úgy gondolkodni, hogy keressük az élet értelmét, lépjünk túl ezen a sok földek nyavaján. Nem a tudatosság tényleg kell. Szóval igen. Ehhez kéne egy megújult oktatásrendszert összerakni, hogy ez bekerüljön az oktatásba, hogy tudatosodni kell az állatiasodásunkat, vagy az állati ösztöneinket. Helyre kell állítani, nem szabad szabadon engedni őket, ezeket felügyelet alatt kell tartani. Meg kell szelídíteni az állatot magunkba ahhoz, hogy élhető legyen a világ. Az állatunkat kell megszelídíteni egyszerűen. Föl kell hívni a figyelmét rá, hogy mikor állat, és milyen indítatásból állat. Ki fogja fölhívni az én figyelmemet arra, hogy én állat vagyok? Az oktatás, hogyha ezt az óvodától kezdve már lehetne nevelni a gyerekeket, csak kellene hogy 2-3 generáció. Igen, ezzel már elakadtunk egyszer, hogy mi a vezetés, és hogy hol a vezető, és akkor milyen szabályok. Tehát térjünk vissza a halálfélelemre. Még az egész élet félelmetes. Hát csak akkor, hogy annak azzá tesszük. Mi magunk tesszük azzá. Mi magunk a tudatlanságunkkal, a bizonytalanság, igen, a tudatlanság, ezek vannak fölnagyítva, és ebből alakul ki a félelem, nem? Igen, meg az ismeretek hiányából is, hogy mi várható. Hát a tudatlanság az ismeretek hiány. Mondjuk egy adott helyen, hogy nem mondanak el mindent. Akkor mégiscsak oktatás. Jöhet ez kívülről is. Például jön 10 ember, akkor ott kimegyünk, mondjuk elrabolnak minket, és elvisznek valahova, ami nem túl jó hely. Ahol például életünk végéig kínozni akarnak minket, mert a vallásuk ezt írja elő. Miből kezdtél el számolni, hogy ide jutottál, ezt vezess vissza nekem, és akkor azt mondom, hogy tudok veled beszélgetni, mert az én nullapontomból nézve ez nem fordulhat elő. Remélem is. Mert nem gondolok ilyen. Vagyis nem vágyom ilyenre, nem félek ilyentől, ezért velem nem fog ilyen történni. Én úgy gondolom, az én nullapontomból kiindulva. Nem teszem be a saját mátrixomba, ugye? Tehát nincs is ott. Tehát akkor az a nullapontod, hogy a világ az, amit mi kitalálunk. Gondolati világban élünk, a gondolataink megteremtődnek körülöttünk, ami megteremtődött, az ugye megkövesedik idézőjel, az már nem nagyon változtatható, ahhoz hozzáépíteni tudsz, elvenni belőle, esetleg bontani, rombolni, vagy szebbé építeni, vagy máshogy építeni, de azt a gondolataiddal eleve már úgy kell nekifutni a világnak, hogy ilyenné szeretném tenni magam körül, és ilyen gondolatokkal abba az irányba haladni, fizikailag is valósan. Olyan társaságot keresni, hogy a mindennapjaidba belehúzni a gondolataidat, és megpróbálni abba az irányba lépdelni, haladni. És ez történik akkor. Például, hogy jönne 10 ember, én arra gondolnék, hogy a Pesti Szabadszalonnak akkor a hírverése lett, hogy ők is részt akarnak venni vele, és eszembe se jutnak, hogy ezek valami titkos szekta, és elvisznek, és majd ők kínozgatnak engem. Szóval, hogyha elfogadjuk azt, hogy gondolati világban élünk, már pedig ugye Einstein, Tesla és azért pár híresség, ez bátran, nagy mellénnyel hirdette, csak valahogy nem jut el az emberekhez, vagy nagyon nehezen, vagy nem fogják föl, hogy mit jelent. Pedig csak annyi, hogy gondolati világba érsz, és a szeretetből kell indulni, és akkor 1-0 pontunk van, nem hibázhatsz. Akkor egész élhető világot lehet belőle gondolni, építeni, teremteni. Akkor ezért vissza is, igen, mert minden egy tükör. Vannak torzabbak, meg kicsit sérültek, meg mindenféle tükrök, de akkor is tükör, az egész világ egy tükör. Ferenc, neked vannak félelmeid? Nem merném ezt így állítani, én elég jól kezelem őket nagyon hosszú ideje. És vannak tényleg még most is azért ilyen fölröppenők, de ezeket gyorsan, egy ilyen tenyeresre csapom is elmúlik, szóval. Gyerekkorodban volt valamilyen meghatározó félelmed, akár bezártságtól, magasságtól, sötétségtől, akár mitől? Igen. Klausztrofóbiám is volt, a sötéttől is féltem, voltak nekem szépen. 8-10 évesen ugye erdő mellett kellett minden nap hazamennem. És szeptember-októberben már forró sötét volt, 5 órakor, mikor a napköziből hazaengedtek, és
lettél az erdő mellett, tehát még a túloldalra is átmentem, mert úgy féltem a sötét erdő mellett hazamenni, és ezt addig játszottad, még egyszer csak rávetted magad tavasszal, vagy kitavaszodott kicsit zöldül, mit tudom, jobb hangulatod volt kicsit. Föltöltöttél, és egyszer csak azt mondtad, hát én most átmegyek rajta. És mit tudom én, 8-10 évesen, iskolából hazafelé, hátam a táskával, átmentem keresztbe este az erdőn, majd ezt a szarban magam, de átértem. Hogy igen, valamikor már gyereknek munkád bennem, hogy ezeken át kell lépni, le kell küzdeni őket. Neked, Frank, volt valami, vagy vannak most félelmeid? Nyilván vannak, amiket a különböző helyzetek hoznak. Például kiállni mondjuk 20-30 ember elé és beszélni valamiről. Eleinte, mondjuk 5 éve, ha oda kiállok, akkor a félelem az úgy megbénított volna, hogy nem csinálok ott semmit. Vagy talán föl sem megyek. Pedig az iskolában már a felelősek is erről Nem, szólnak. az már teljesen más, mert akkor a tanárral beszél az ember. Például az osztályban ilyen klikkek vannak, akkor még rosszabb, mert akkor attól fél, hogy azok ki fogják nevetni, akármit mond, vagy akármit csinál, és akkor pont azért fogja csinálni ezt. Ez a saját kis hitűségünknek a kivetítése, nem? Hogy ha meg akarok felelni, akkor kiállok, és büszkén elmondom, vagy határozottan eladom. Igazad lehet. Elmondom azt, amit kell. Jól vannak. Viszont a legnagyobb félelmem az tényleg az, hogy amikor meglátok az utcán egy kutyát, és nem tehetek róla. Pont jó a kutya, mert pont abban estek pont bele, hogy a kutyákra mondják pont, hogy megérzik a félelmedet. Igen, ugye? tudom, és az így is kezdtem, hogy a szülő is, mikor megijed, olyan illatot áraszt, amitől a gyerek elkezd félni attól a dologtól, amitől ezt az illatot érezte. Hogy ott van az a visszahatás. A kutyák ezért félnek tőled, mert te is tényleg azt az illatot bocsájtod ki a félelmednél fogva. Vagyis, hogyha nem félsz, nincs ilyen illat, nem fog bicsorogni a kutya. Ez csak ennyire egyszerű. Amikor nekem is mondták, hogy nem félek éjjel hazamenni, hát valahogy mindig úgy vagyok, hogy meg sem fordul a fejemből, az a cél, hogy hazajössek, és nem foglalkozok vele. Mind legyőzhető. És mind csak mondva csinálnak. Onnantól kezdve, hogy a félelmek kialakulnak ilyen vagy olyan indítatásból, saját magunk generáljuk még jobban, egész addig, amíg nem tudjuk hova tenni, nem tudjuk kezelni. Jó, csak figyelni kell, hogy nincs más, csak te vagy, vagyis az történik, amit te gondolsz. Ennyi. Szóval semmi, nincs más. Csak te. És a félelmek a legrosszabbak különben. A félelmek teremtődnek a legkönnyebben meg. Nem, nincs hatás szinte, ugye? Vagy szétszedhetnénk ezt a szót, hogy félelem, hogy félelem. Hát valami nem gömbölyű, valami nem teljes, valami nem egész. Valóban, hogyha a szót ketté vágod, akkor a nem gömbölyűre is lehet asszociálni. Igen, valami úgy fél, hogy nem egész a dolog. Egy fél elem. Kicsit elvonatkoztatva nézzük a dolgokat, akkor ugye nem egy tárgy, hanem a bennünk lévő egész. Ugye? Igen. Akkor szűnik meg a fél elem, amikor egész leszel. Amikor a tudatod végre fölfogja, hogy itt vagy egész, és akkor megszűnnek a fél elmek. Félelem. Elég hátráltató tényező. Igazából, ha így az ember a saját életét is így végiglapozgatja, hogy mennyi mindent nem tesznek az emberek egy beléjük rögzült, vagy beléjük nevelt félelem miatt, ugye? Amit ha megtennének, egészen másképp alakulhatnának a dolgok. A kifogások is félelmek, azt tudod? Azok is egyfajta félelmek, így van. Minden kifogás egy félelmet takar. Vagyis, ha megszünteted a félelmet, megszűnnek a kifogások is. Mert nincs mivel igazolnod a kifogásodat. Igen, a félelmek nélkül elindulhat egy igenlő világ, igen, ugye? Igen. Onnantól kezdve nincs szükség nemekre. Például nézzük meg az egész világot, hogy miért épül fel hogyan épül fel a félelemre, mondjuk, a félelmekre. Ugye mert azt mondjuk, hogy a belém nevelt félelmek, ugye gazdaságot is tarthatnak fönt. A többség az hordozója a félelemnek. Ugye, de amikor belekerül egy társaságba, ahol a félelem kinevetése, kigúnyolása a cél, akkor a csorda szellem viszi magával azt, akinek félelmei vannak, ugye? Így. És akár segíthet is neki. Igen? Vagy megvédi a félelmeit, és elmegy onnan. Azt is teheti, igen. Márpedig nekem kellenek a félelmek. Igen, ez a félelmekhez való ragaszkodás, ugye? Igen. Félek attól, hogy nem fogok félni.
Ugye? És milyen szörnyű, nem lesz meg ez a biztos dolog, hogy én most félek, és akkor kiszakad belőlem, elveszik tőlem a félelmeimet. Hát nekem az kell, de miért? Ha építene, akkor azt mondom, hogy oké. Igen, de tulajdonképpen jelen pillanat a félelem megértése az mindenféleképp szükséges, mert különben a körülötted levő embereknek nem tudod megmutatni, hogy mennyire felesleges. Értened kell, hogy érvelhess ellene, hogy levetkőzhessék a többiek melletted, ahhoz mutatnod kell, hogy kell ezt csinálni. Igen. Még én hallottam olyan hát számomra butaságot is, hogy igenis a félelemnek helye van, félelemre szükség van, mert ha nem lenne félelem, akkor mennyi veszélyes dolgot, vagy ártó dolgot követnénk el a félelem hiánya miatt. Amíg én erre ott úgy érveltem, hogy hát ha nincs félelmem, attól még nem hűlök meg. Tehát attól még, hogyha nincsenek bennem félelmek, nem feltétlenül vihet ezen rossz irányba, mert hogyha az agyam, a lelkem megvan hozzá, hogy én a normális világot, vagy világképet alkotva éljem a saját életemet, akkor nekem nincs szükségem a félelemre, mint egy úgymond korbácsra, ugye, hogy majd a félelem odaver, és akkor ezt nem fogom megtenni, nem rúdosom be az öreg nénit a villamosról, mert nem félek attól, hogy milyen büntetést kapok érte, amit a Ferenc mondott, ugye, hogy az ember eljut egy bizonyos szintre, abszolút nincs szükségünk félelmekre, és mégsem teszünk olyat, amivel ártanánk, ugye, vagy kárt okoznánk. Nem a félelem fog visszatartani, a buta ember tartja vissza a félelem bizonyos dolgoktól. Fölöslegesen itt szekáljon magam holmi képződményekkel. Kialakították ugye a büntetés szóval, a büntetéssel magával. Igen, a büntetéstől való félelem, igen. A büntetéstől való félelem, hogy ezért, azért, amazért, ha ezt csinálod, ha azt csinálod, büntetve leszel. Ugye ezzel tartanak fönt egy félelmet. Holott nem is nagyon értem, hogy kinek van joga bárkit megbüntetni. Milyen alapon vette magának a bátorságot, hogy azt mondja, hogy én büntethetek. A biztosítási rendszer üvegpaloták, márványlépcsővel, mindennel, a félelmekből építve. De addig, amíg úgy érzem, hogy egy természeti katasztrófa tőlem függetlenül tud létrejönni, addig be akarom biztosítani a seggemet. Igen, hát ez mondjuk egy olyan dolog, hogy ugye ma volt ez a beharangozott hatalmas vihar, ami már fél Európán végigpusztított, és hogy mi minden történt. A párom közölte velem, hogy szerintem jobb, ha bemész a hotelba, és kiírod, hogy a mai felvétel elmarad a viharra. Mondom, de hogy írok én ki ilyet? Hát mondom, mindjárt eláll az eső, mindjárt jó idő lesz. Mondom, mire elkezdjük, addigra rend van. És ez tényleg így van. És rend. Amit mondtam ki. Ugye? Ez a gondolatok ereje. Igen. Lehet, hogy 10 kilométerrel, vagy 30 kilométerrel odébb szegény Robi éppen lapátolja ki a vizet a lakásból, vagy csavarja ki a háztetőből a több tonna vizet, nem tudom, hogy mi történt. Nekem ide nem kellett a vihar. Én nem vihart gondoltam ide, hanem én azt gondoltam, hogy itt lesz egy rádió műsor, ide kell jönni, nem sokára jó idő lesz itt. Jön ez a kis, átvonul, meg tovább. Csinál dolgát. Ugye ezt mondtam a kapuban, amikor jöttünk befelől, hogy én elindultam Bécerről, mondom, most ülök be a kocsiba, mert most még nem esik. El ne ázzak, beültem, nem mentem 500 métert, nem bírta az ablaktörlő lapátom. Ugye, de mire ide értem? Már itt a Kőbányai úton azt mondtam, hogy én mire odaérjek, addigra süssön a nap, ne essen az eső. Még a nap nem sütött ki, de kivilágosodott, és nem esett. Mire ide értem? Ugye, hogy tényleg lehet arra valamilyen szinten mégiscsak. Hát minden hatás ellenhatás. Tényleg a gondolatnak teremtő ereje van. Saját magunk teremtjük meg a félelmet is. Akkor nyugodtan eldönthetjük, hogy nincs szükségünk félelemre. Ezt váltig állítom, és próbálom is így élni az életem. És ha már az ember próbálja, tehát mellé indul egy olyan irányba, az már pozitív gondolatokat hoz, ugye? És a pozitív gondolatok és a pozitív élmények kapcsán egyre erősebb és erősebb az a mentalitás, az a gondolkodásmód, amivel teljesen ki lehet dobálni a kukába mindenfajta félelmet. Egy utolsó gondolat, a félelmekről. Nem a rossz hozza a félelmet, hanem a félelem hozza a rosszat. Ha már én nem mondtam még szót, ez volt.
mai adásunknak ezzel vége. Minden héten ugyanebben az időpontban jelentkezünk. Sziasztok!